Au lendemain de sa tentative d'assassinat, Robert Fico est hospitalisé dans cet hôpital du centre du pays. La nouvelle de son attaque a suscité une vive émotion. In Demokratie passiert nichts sowas, also das ist unglaublich. Das kann man sich nicht vorstellen, das kann man nie akzeptieren. Auch wenn jemand unzufrieden ist, aber das ist keine Lösung. Ťažko povedať, na čo som myslel. No, nemá sa to jednoznačne, lebo sme všetci ľudia, ale za tých 12 rokov, čo boli vo vláde, je to všelijaké rozrobené. Ľuďom ide na nervy, niektorí ho milujú, niektorí nenávidia. A tu je výsledok. Ale nemalo sa to stať. Jednoznačne. A bolo nám z toho naozaj smutno. Ani ešte, ak môžeme povedať, tak sme ani celú noc nespali, čakali sme, aké budú výsledky. Ce jeudi matin, le ministre de la Défense a tenu une conférence de presse où il a rassuré sur l'état de santé du Premier ministre. Több mint 5 órás műtétet követően sikerült stabilizálni Robert Fico állapotát, a szlovák kormányfő azonban továbbra is kritikus állapotban fekszik a Besztercebányai kórház intenzív osztályán. Ahogy a sajtótájékoztatón hangzott, egyelőre nem lehet tudni, hogy Besztercebányáról mikor szállíthatják tovább valahova máshová, így az sem, hogy mikor állhat legközelebb munkába. Összesen 5 lövést adtak le rá tegnap, és 3 lövedék forródott a testébe, 2 orvoscsoport dolgozott a megmentésén. Kónya Rita, Euronews, Besztercebánya.